Ez gyönyörű! És az Odyssey Explorerrel egy pillanat volt. Imádok hajózni. Hé, az mi? Az a királyi fényesség. Mintha a mélységből jönne a fény. Ahol az óceán fénye a sötétben is látszik. Épp ahogy a rejtvényben áll. Készen álltok? Magic Wings! Harmónia ereje! A lehetetlen nincs már többé. A veszedelem fagyjon jéggé. A Wings a tény borít az égkék fény. Pár szép lány, mágikus csúcslény. Ha süt a nap, az égból tép szét. Te veszed el a föld rossz részét. Nora, a természet tündére! Leila, a hullámok tündére! Stella, a fénylőnap tündére! Jól néztek ki, lányok! Ez az! Stella, egyszerűen gyönyörű vagy. Attól leszek szép, ha ilyeneket hallok. Elég az évődésből, ideje lemerülnünk. Sok szerencsét! Remélem megtalálják odalent, amit keresnek.